Mindennapi életünket, a minket körülvevő világot nagymértékben meghatározza az elektronika. A Kazincbarcikai Irényi János Szakközépiskola és Kollégium az országban egyedülállóan az amerikai székhelyű National Instruments LabVIEW magyarországi referenciaiskolája címet nyert el. Az iskolában már évek óta magas szinten oktatják a LabVIEW grafikus programnyelvet. A referenciaiskola címet holnap, azaz november 20-án adományozzák az iskolának. A témával kapcsolatosan Kis Lászlóval, a Villamos Munkaközösség vezetőjével beszélgetünk majd, akit már itt is köszönhetünk a stúdióban. Tanár úr, legyen üdvözölve itt mi nálunk. Jó estét! Azt hiszem, hogy a beszélgetés elején elhangzott néhány varázsszó már, ilyen a LabVIEW, amelyről nekem pillanatnyilag annyi információ van csak, hogy ez egy grafikus fejlesztő szoftver, amelynek az alkalmazása az órákon egy hatékony és dinamikus tanulási környezetet teremt meg. De tulajdonképpen mit is jelent ez a kifejezés? Mint ön is mondta, a LabVIEW egy grafikus, objektumorientált programozási nyelv, és ezt eredendően mérési adatok gyűjtésére, illetve automatizálási feladatok ellátására tervezte az NI, és tulajdonképpen ezzel számítógép alapú méréseket tudunk végezni. Ez azért jó, mert relatíve olcsó, a programmal kell rendelkezni, illetve kiegészítő hardware elemekkel, de magát a műszereket úgy lehet megalkotni, minden felhasználó saját alkalmazásának megfelelően, és olyan műszereket hozhatunk létre, ami egyébként a piacon nincs is. Diákok nagyon pozitívan állnak ehhez a programozási nyelvhez, hiszen látványos. Erről a kedves kollégák is tudnának mesélni, hiszen említette tanár úr, hogy valamikor, amikor a stáb kivonult a napokban, akkor teljesen elképedve látták, hogy ez nem csak látványos, hanem mennyire hatékony is. Mennyire hatékony is, igen. És hát tulajdonképpen a diákok sok esetben presztízs kérdést csinálnak abból, hogy egy adott feladatot milyen gyorsasággal, milyen esztétikával, mennyire ötletesen tudnak megoldani. Milyen jövőképre számíthatnak a közeljövőben? Hová lehet esetleg ezzel elhelyezkedni, milyen területen, illetve van-e ennek esetleg valami továbbfejlesztett rendszereit Magyarországon, tehát van olyan felsőoktatási intézmény, ahol esetleg ezt szívesen látják, ezt a fajta itt megszerzett tudást? A végéről kezdem már akkor a felsőoktatási intézmények részéről. Igen, minden magyar felsőoktatási intézményben, tehát ahol műszaki képzés folyik, ezt hozzáteszem, arról én tudok. Van LabVIEW, van hozzá egy úgynevezett NI Elvis hardware állomás, ami kifejezetten oktatási célra készült, és van a Miskolci Egyetemen, Pécsett, Debrecenbe, tehát ezekről konkrétan tudok, hogy ezek léteznek Veszprémbe, Budapesten, a Műszaki Egyetemen, tehát vannak. Itt talán az az érdekes, ami nálunk van, hogy itt egy helyen, középiskolában 15 darab munkaállomás plusz egy ipari mérésadatgyűjtő rendszer van, ami viszont még a felsőoktatási intézményekben sem áll rendelkezésre, így együtt, ahogy itt nálunk. Tehát ez tényleg egyedi, nem hogy középiskolai szinten, hanem még felsőoktatásban sincs meg ez az eszközpark, ami nekünk megvan. És még arra visszatérve, hogy tudnak elhelyezkedni, két nagy céget mondanék, az egyik a NASA, ez ugye nem reklám, így, a másik a Forma 1, ez sem reklám, mind a két multi ezt használja, ezt a LabVIEW programozási nyelvet, de hát azt meg hagy nem mondjam itt a környékben, mert az már lehet, hogy reklám, hogy mely cégeknél, annyit azért elárulok, hogy minden cég, aki itt a régióban dolgozik, használ ilyen grafikus programozási nyelvet.